Guten Tag, ich bin Günther Álmin. Köszöntöm kedves nézőinket! Ez itt a 12E híradója. Megszakítottuk adásunkat. A stúdióban Kovács Apollónia Esmeralda de Juanita és Maximo Augusto Calderón de la Hoya. Híreink. Elütötték a Mikulást. A több ezer éve hülyen dolgozó jótevőt tegnap délután ütötték el egy veszprémi gimnázium mellett. A Mikulás különös körülmények között eltűnt, és a gimnáziumnál látták utoljára. A rendőrség már elindította a nyomozást, és az sem kizárt, hogy a lehetséges elkövetők ittasak voltak. G. Andrást, akit már a dolgozatok késői kiadása miatt köröztek, és társait V. Jánost, I. Tamást és B. Lászlót, veszprémi büntetlen előéletű lakosokat letartóztatták. A Mikulás 5648 évnyi hűszolgálat után eltűnt. De vajon ki viszi ki az ajándékokat? És most folytatjuk műsorunkat, melyből megtudhatjuk, hogy Pablo kivel csalta meg Sonia Dorrast, Máriával vagy a kertésszel.